Jó estét kívánok! Szerintem ilyen időben, esőben itt nálunk esik, nem kell jobb program, mint fontos témákról okos, meg szerintem ütős véleményeket hallgatni, és elnézem mellettem két ülőhölgyet, ebben nem lesz hiány, egyébként lesz majd egy úr is rá, még várunk. De itt van Farkas Krisztina és Vadai Ágnes, és Veres Gáborra várunk, nem sokára ő is be fog futni. És akkor elkezdjük azzal a témával, amiről gyakorlatilag szombat óta szerintem mindenki hallott, és nagyon sokat beszéltünk, de hát az ördög a részletekben van, és egyre több részlet derül ki. Természetesen az orvosi béremelésről van szó. Ennek nagyon sokan örülnek, de nagyon sok a kritika és nagyon sok a félelem is. Most készítettünk egy rövid összefoglalót, aztán kezdünk. Pénzzel teli boríték csúszik a zsebbe. A paraszolvencia az 50-es években terjedt el Magyarországon, azóta folyamatosan emelkedik a mértéke. 2010-ben egy főre éves szinten 1798 forint hálapénz jutott, 2018-ra az összeg 3827 forintra nőtt. A legtöbbet a 65 év feletti korosztály fizetett, átlagosan 8500 forintot, derül ki a KSH adataiból. A Magyarországon sajnos a 60-as, 70-es évektől kezdődően ez egy nemzeti elemmé vált, hogy Magyarországon, és egyébként nem csak orvosoknak, hanem más hivatásoknak is hálapénzzel vagy valamivel kedveskedtek. A probléma akkor kezdett el igazán kezelhetetlen lenni, amikor ez nem a hálát, hanem már a félelemnek, tehát egy valamilyen fajta félelembére volt. A parlament egyhangulag megszavazta a törvényjavaslatot. Ennek értelmében az orvos a betegtől a kezelés után legfeljebb egyszeri, kísértékű ajándékot fogadhat el. Aki ezen túlmenően hálapénzt ad vagy fogad el, a VTK értelmében egy évig terjedő szabadságvesztést kaphat. Híradónk arra volt kíváncsi, miként fogják tetten érni a hálapénz átadását. Az Orvosi Kamara Etikai Bizottságának alelnöke azt mondta, egész Európában, szinte Magyarország volt az utolsó, ahol tolerálták a paraszolvenciát, de szerinte türelmi idő kell ahhoz, hogy a társadalom megszokja a tiltást. Romániában és több más európai országban a hálapénzt elfogadó orvosok lebuktatására álbetegeket alkalmaznak, hasonlóan, ahogyan az adóhatóság próbavásárlói dolgoznak. Megérkezett Veres Gábor is, úgyhogy készen van a csapat. Mindjárt mindenkit hagyok szóhoz jutni, de ha már ez az első témánk, akkor ez volt ma a közönség számára is a kérdésünk, hogy önök szerint ezzel a módosító csomaggal és a megemelt orvosi bérekkel el lehet-e tüntetni idehaza a hálapénzes rendszert, és 78%-a nézőinknek azt gondolja, hogy nem fog változni a rendszer, és 22% gondolja azt, hogy ezen túl majd nem fog csúszni az a bizonyos boríték. Ki hogy szavazott volna? Vagy szavazzon most? Hát ez egy jó kérdés. Én annyit tudok mondani, hogy amikor az a ominózus és sokat elátkozott vizití és kórházi napi bevezetése került, akkor érezhetően és kimutathatóan csökkent a hálapénz összege, mert hogy az emberek úgy voltak vele, hogy ha már fizetnek egyszer a szolgáltatásért, akkor még egyszer nem fognak. Most nem tudom azt eldönteni őszintén szólva. Egyrészt múlik nyilván az embereken, hogy gondolják-e azt, hogy ettől jobb szolgáltatást kapnak, és hát múlik az orvosokon is, mert ugye az orvosi kamara maga mondta azt, hogy szeretné a hálapénzt megszüntetni. Ez egy régóta igényelt kérés volt. Én azt gondolom, hogy persze kell segítség, hogy mondjam, annak érdekében, hogy az emberekhez eljusson ennek a törvényjavaslatnak, ennek a törvénynek a híre, hogy ezért azért büntetés is jár. És valami, ez fog majd szabályozni a büntetés? Mert hogyha hát mondjuk egy év börtön jár azért, hogyha valaki fizet hálapénzt, vagy nevezük paraszolvenciának az orvosnak, akkor mi jár mondjuk a kormánypárti politikusok megkenését? Most nagyon gonosz voltam. Viszont ki látja azt, hogy hálapénzt adunk-e az orvosnak? Szerintem mindannyian adtunk már hálapénzt orvosoknak, vagy ismerünk olyat, aki adott hálapénzt orvosoknak. Én nem vagyok, én nem. Tehát én nem. Tehát soha? Nem. Figyeljetek, mert szerintem ez egy alapvető tévedés. Család tag érdekében se sehol. Én nem, tehát egész egyszerűen azt gondolom, és szerintem az állampolgároknak hosszú évek óta ezt kellett volna súlykolni, és például ezért kellett volna ingyenes teszt, csak mondom a Covid idején, mert mi ezt megfizetjük, ezt az ellátást, vagy megfizetik az emberek az ellátást, amikor levonják tőlük a járulékokat. És én azt gondolom, hogy azért cserébe joggal várható el egy szolgáltatást. De hosszú idő óta, és nem 30 éve, szerintem 50-60 éve azt gondolják Magyarországon, hogy akkor jobb kórházi ellátást fog, vagy több figyelmet fog kapni az orvostól, hogyha kap pénzt. Sajnos volt ilyen időszak, és tudjuk, voltak ilyen orvosok, akik így működtek, de ez nem helyes. A magyar állampolgárok megfizetik az egészségügyi ellátásukat egyszer szociális juttatásként, amit szociális járulékként, másfelől pedig az
az adóikban, 27%-os áfában. Ez tiszta sor, de nehogy úgy nézzen ki, hogy most a hálapénz mellett érvelünk. Én pont azt mondtam, hogy de erről, szerintem aki értette, azt tudta, hogy nem ez, a hálapénz. Nyilván nem csak az orvostársadalom, hanem mondjuk a betegtársadalom, hogyha lehet ezt a kört mondani, hogy hozzájuk eljut-e, és mondjuk az a kis nyugdíjas, aki tényleg az utolsó összekaparintott pénzét próbálja odaadni az orvosnak, ő megteheti ezt, megmerje azt tenni, hogy akár a kezelésért, vagy a családtagja kezelésért ne adja oda a borítékot az orvosnak, és akkor itt jön az orvos, hogy elveszi-e tőle, vagy sem. Hát egyrészt szerintem az egészen biztos, hogy az Ági azt szerintem tényleg nem adott hálapénzt, de nagyon sokan vannak, akik meg igen. És ugye az alapvető tévedés szerintem ott van ebben a történetben, hogy a hálapénzt az csak a nevében az. Persze. Tehát ezt előre szoktuk adni. Ugyanis ugye az emberek azt várják attól a kis borítéktól, amit átadnak adott esetben egy orvosnak vagy nővérnek, hogy akkor kiemelt figyelmet kapnak, esetleg lesz WC-papír, esetleg egy picit nagyobb lesz a reggeli adag, vagy több figyelmet fordít majd rá az orvos. Tehát nagyjából ez az, amit várunk. A WC-papír szerintem nincs benne, maximum a figyelem. A WC-papír biztos, hogy nincs, a berögzült dolgok az biztosan, tehát ezt megszoktuk nyilván. De a hálapénz az nem arról szól, hogy csak úgy odaadtuk a hálapénzt, mert jól megműtöttek bennünket, hanem ettől valamit várnak az emberek. És attól, hogy az orvosnak több lesz a fizetése, és ugyanannyi lesz az összes orvos fizetése, vagy valamennyire közelít majd, attól még én ugyanezen a szinten el fogok várni egy többletszolgáltatást, amit majd nem fogok tudni megfizetni csak a magánegészségügyben, vagy pedig ugyanennek az orvosnak fogok odaadni egy borítékot azért, hogy több figyelmet fordítson rám. Tehát valójában a hálapénznek a lényege az ezzel az üggyel bizonyosan nem lesz kezelve, tekintve, hogy ugyanazon szinten lesznek az ellátók, az ellátottak szintje pedig nem változik. Na, akkor lépjünk egyet tovább, mert ugye a legtöbb kritika az pont az ellátás szintjét illeti, magyarán, hogyha például a másodállás tiltva lesz. Nagyon sokan azt mondják, hogy most ugye eleve kevés az orvos, de a hiányt lefedi az, hogy egy orvos három helyre is be van jelentve, és három helyen is dolgozik. Na most, ha ez nem lesz, akkor hirtelen nagyon kibukik az, hogy mennyire kevés orvos van, és nyilván annyian meg nem fognak hirtelen hazajönni ennyi pénzzel, ami Nyugat-Európához képest még mindig kevés. Szóval mekkora veszélyt jelent ez a módosítás? Ugye az orvosi kamara is elismerte azt, hogy ezzel nagyjából az osztrák orvosi bérek 55%-át érjük el. Hozzáteszem, ez még mindig több, ami mostani összeg, tehát a most elfogadott összeg, mint ami eddig volt, és nagyon nagy volt a veszély, hogy az orvosok ezek után és az egészségügyi dolgozók fölállnak és elmennek, és nem végzik el a munkájukat. Szerintem az a megoldás, és ebben elkezdtünk egyeztetni az ellenzéki pártokkal, hogy azokban a kérdésekben, amit a Magyar Orvosi Kamara fölvet, és nem csak az orvosi kamara, hanem az egészségügyi szakdolgozók például béremes kapcsán, ezekben az ügyekben módosító javaslatokat kell berakni a törvénybe, tehát el fogjuk ezt a folyamatot indítani, keressük a módját ennek. Nem véletlen, hogy Arató Gergely képviselőtársam éppen a parlamenti vitában azt mondta, hogy ez a törvény még egészen biztosan vissza fog kerülni az országgyűlés elé, mert miközben a béremelést szerintem azt muszáj volt megszavazni, mert az ismerjük, ha legalább egyszer törvényben van iktatva, arra sincsen garancia, hogy ez megtörténik, de legalább törvényben van iktatva, tehát nem marad ígéret. De nyilván kell rajta korrigálni, pont azért, amilyen gyorsan el lett fogadva, úgyhogy szerintem ez lesz a megoldás, hogy az orvosi kamara és az egészségügyi dolgozók által mondottakról, béremelésről, erről a másodállásról, például arról, hogy a végrehajtási rendeletek azok hogyan készülnek el, ugye maga a MOK is mondta, hogy ehhez szeretne segítséget nyújtani, ezekben mindenképpen segítséget kell nyújtani, nem csak az orvosoknak, hanem az egészségügyi dolgozó, további dolgozóknak is. Mi van pont velük, pont az egészségügyi szakdolgozókkal? Mert most mondhatja azt a tisztelt néző, hogy no hát az orvosok fanyalognak, megemelték a bérüket, és még ez sem tetszik nekik. De mit mond az egészségügyi szakdolgozó? Joggal kérdi, hogy az én béremet meg miért nem emelik meg? Elmondtuk. Mindenkinek meg kell, hogy ebben teljes igazságban elmondtuk, és minden egyes parlamenti felszólásokon, amikor ezt elmondjuk, azt vágják a fejünkhöz, hogy már régen megemelték az egészségügyi szakdolgozók bérét. Hát, hogy négy év alatt 72%-ot. Igen, négy év alatt 72%-ot. Sőt, csak honnan? Hát, igen. Hozzáteszem, szerintem nem szabad itt megállni, mert most az egészségügyről beszélünk, de például a járvány idején éppen a szociális dolgozók voltak azok, akiknek a juttatásait szintén emelni kell, most mert aztán végképp. Kimondtál egy kulcsot, hogy a járvány idején, hogy amikor ezt Orbán Viktor bejelentette az állami rádióban, talán vasárnap, nem tudom pontosan idézni, de azt mondta, hogy itt van az ideje, vagy az a pillanat, amikor meg kell
kell emelni az orvosok béret 10 évig, ez nem jutott eszébe, hogy most volt ez a pillanat, és lám-lám egy világjárvány kellett ahhoz, hogy most... Nem a világjárvány, hanem a katasztrofális helyzet. Mondja ő, vagy a katasztrofális helyzet. Tehát ez a vicc ebben, hogy most jött rá. Az orvosok mennyit keresnek. Ez egy nagyon fontos dolog, hogy mennyit keres az orvos, de nem ez a fő kérdés. Az a fő kérdés, hogy az ellátás színvonala emelkedni tud-e Magyarországon. Az a fő kérdés, hogy azok az emberek, akik igénybe veszik az egészségügyi ellátást, azok az emberek elégedettebbek lesznek ezzel az ellátással. Ehhez nyilván fontos, hogy az orvos meg legyen fizetve, de hát ennél sokkal nagyobb és szélesebb dolgokról kellene, hogy beszéljünk. Tehát itt európai egészségügyi rendszerről beszél az Újhelyi István szerintem napok óta mindenféle tévében, rádióban, de ahhoz, hogy mi elérjük az európai egészségügyi színvonalat, vagy megközelítsük azt, ahhoz szerintem 20 év lemaradásban vagyunk. Tehát az, hogy az Orbán Viktor most úgy döntött, hogy megemeljük az orvosok bérét, tessék egy újabb, szerintem ez egy kampányfogás, de alapvetően, de hogy megemeljük az orvosok bért, ezen nem értünk el semmit az egészségügyi színvonalának változásáért. Hát azért, hogyha az ott dolgozók, azok kicsit nagyobb kedvel mennek be dolgozni, és nem hagyják teljesen szét magukat, azért az híven mindent megtettek szerintem. Az ott dolgozók itt maradnak, mert leginkább most azzal a problémával küzd a magyar egészségügyi rendszer, hogy nyáron megint eltűnt 6000 egészségügy dolgozó rendszerből, azt egy pontosan nem lehet megmondani, akik azonnal összecsomagoltak, ahogy lehetett menni, és elmentek nyugatra. Tehát én azt gondolom, hogy lehet, hogy egy járvány kellett ahhoz, hogy végre a miniszterelnök megértse, hogy nem mindenki a Karmelita kolostorban étkezik, és nem mindenki magánegészségügyben kapja az ő egészségügyi ellátását, és bizony ezeket az orvosokat meg kell fizetni. Tehát mondhatjuk, hogy van egy ilyen hozadéka, ezzel együtt osztom, tehát attól azok a kórházak ugyanilyen lerobbantak lesznek. Attól nem lett szuperkórház, szeretném mondani, csak ásogattak ott, és egyébként nem történt semmi. Attól nem fognak hazajönni a nyugatra elment orvosok. Mennyire fér bele a több pénzért az, hogy kirendelhetőek lesznek az orvosok, amiről ugye az orvosi kamara ma úgy reagált egy közleményben, hogy na katonák, nem leszünk. Első, vezényelhetőek. Igen, vezényelhetőek. Hát az orvosok azt jelenti, szerint biztosan hogy, nem. Hogy Kaposvárról Sopronba. Igen. Tehát most azt tudom mondani, hogy Egerből már most átrendelték a járványhelyzet miatt Sopronból az orvosokat Balassagyarmatra. Hát ahogy olvastuk az orvosok és a szakdolgozók véleményét, nem. Meg mivel jár az átrendelés, vagy a vezénylése? De most fogom a családomat is átrendelni, hogy Sopronból Győrbe, de hát miért? Tegyünk különbséget, tegyünk arra, amikor békeidő van, amikor nincsen járvány, akkor szerintem mindenkinek ott kell elvégezni a dolgát, ahol egyébként alapvetően is dolgozik. Ennek így kell működnie. Azért, hogyha rendkívüli helyzet van, az ember élet védelmében, én azt gondolom, tehát általánosságban nem elfogadható. De hogyha az ember élet érdekében szükség van arra, hogy megmentsenek embereket Budapesten, mert már nincs elég orvos, akkor annál azt gondolom, hogy... De lehet, hogy nálunk ez az általánosság. Tehát általánosságban ez semmiképpen nem fogadható el. Akkor, hogyha nagy baj van, csak mondom, bármilyen katasztrófa helyzet, vagy olyan speciális ellátás szerintem, ezeket az orvosokat egyébként nem kell rendelni. Ezek az orvosok, meg egészségügyi személyzet magától fog emberéletet menteni. Ezeknek a srácoknak ez a gyakorlatuk. Tehát kiürítettek 30000 ágyat, akkor, amikor erre pont semmi szükség nem volt, mert hát ha lesz. Tehát most ez a vezénylés történet is azért került bele ebbe a rendszerbe, mert hát ha majd el kell vezényelni ezeket az embereket. De mondom, cserébe, tehát ugye egy nagyszerű dolog, hogy, hogy megemelnek fizetést, emellé betesznek 3-4 olyan dolgot, ami miatt ez az egész történet mondjuk az orvosi kamara szemében, meg az orvosok szemében szinte lenullázódik. Ezért mondtam azt, hogy az ellenzéknek, bocsánat, az ellenzéknek az orvosi kamarával és az egészségügyi szakdolgozókkal, hozzáteszem, azért nem csak az asszisztensekről, hanem például a kórházi takarítókról is kell beszélni, mert őket róluk soha nem beszél senki, ez nekem egy szívfájdalmam. De és az első benyomás az emberben. Ha koszos a kórház, igen. Akkor ott hiába vannak a legszuperebb orvosok, ha nem viszik ki a szemetet, akkor semmit se ér az egész. Na, mekkora kockázatot vállalnak? Mindenki legyen ötösöm a lotton, tudtam, hogy elcsúszunk az első témával, mert hogy ez akkora téma és fontos téma is, úgyhogy most felvillantjuk a másodikat, aztán majd a reklám után folytatjuk, de nem kevésbé fontos az is, hogy az ellenzéki polgármesterek, illetve a főpolgármester hogyan próbál küzdeni az uniós pénzekért, illetve Budapest hogyan próbál küzdeni a túlélésért, ugye a Covid-járvány idején, ezzel folytatjuk, rövid bejátszó.
A mentőcsomag elfogadása komoly vitákat szült nyáron az uniós vezetők körében. Végül úgy döntöttek, hogy 750 milliárd eurós keretet szánnak a koronavírus okozta hatások enyhítésére. Magyarország 6 milliárd euróra, ezen belül 4,6 milliárd euróra számíthat az újjáépítési alapból. Ellenzéki polgármesterek élükön Karácsony Gergellyel nyílt levelet írtak az Európai Bizottság és az Európai Parlament alelnökének. Ebben azt kérik, hogy Magyarország az önkormányzatokon keresztül használhassa fel az uniós mentőcsomag egy részét. A főpolgármester azt mondta, választ ugyan még nem kaptak, pénteken azonban már Frans Timmermans uniós biztossal tárgyal. Cserpalkovics András, Székesfehérvár fideszes polgármestere a nyílt levélre utalva azt írta, arra kéri városvezető kollégáit, hogy hagyják ki az önkormányzatokat a budapesti pártpolitikából. Mindeközben megszorításokat jelentett be a fővárosban Karácsony Gergely. A főpolgármester a fővárosi érdekegyeztető tanács ülésén úgy fogalmazott, hogy két szűk esztendő jön, ami azt jelenti, hogy nem lesznek sem béremelések, sem pedig fejlesztések. A fővárosi önkormányzat vezetése még májusban döntött egy 65 milliárd forintos zárolásról, aminek a felét végre is kell hajtani, tehát 30 milliárd forintos vágásra lehet számítani. Karácsony Gergely azt mondta, a főváros most egy 0,5%-os úgynevezett újraindítási adó bevezetésén dolgozik. Nagyon gyors körkérdés, egy percünk van a reklámig. Van értelme ilyen közös polgármesteri leveleket írogatni, aminek a vége ugye az a cél, hogy önkormányzati szintre kerüljenek az uniós pénzek kikerülve a kormányt, vagy nincs értelme? Lehet ilyet egyáltalán? Hogy lehet-e? Hát a mechanizmust azt lehet. Ki lehetne alakítani. Én egy példát szeretnék mondani erre, bocsánat. Akkor én most olyan jól lévődtek egy szóval nekik. Egy konkrét példát. Jó, akkor itt az volt, hogy lehet-e? Lehet a válasz? Én egy konkrét példát mondok. 11. kerület, László Imre, Dobrev Klára az EPDK-s alelnöke segítkezett abba, hogy 1,5 milliárd forint uniós forrás jusson kulturális programokra a 11. kerület. Szóval lehet. Tehát lehet. Van értelme, igen. Én szerintem is lehet, de amíg ez nagy tételben a miniszterelnökök döntik el, az országok miniszterelnökei, addig azért kevésbé hiszem el, hogy nem abban lesznek érdekeltek, hogy maguknál tartsák ezeknek a pénzeknek az elosztását. De próbálkozni kell folyamatosan, kell azt gondolom. Ez egy próba, ez jó dolog. Az a 11. kerületben László Imre polgármester úr esetében sikerült meg a kerület esetében. Kézzed a 8-ba is egy csomó másik helyen. Megy itt egy ilyen kis finom évődés. Az MSZP volt szóvivője és a DK alelnöke között. A reklám után is szerintem megy majd ez. Jöjjenek viszont. Folytatjuk a naphírét. Jó estét kívánunk Farkas Krisztinával, Vadai Ágnessel és Veres Gáborral. És az előző részben ott hagytuk abba, hogy Budapestnek, illetve az ellenzéki önkormányzatoknak milyen mozgástere van, és ebben egy újdonságot mutatott fel ma Karácsony Gergely, mert hogy arról beszélt a fővárosi fejlesztési tanácsban, hogy 30 milliárdos nadrágszíj meghúzásra van szükség, mert hogy az összbüdzséből 60 milliárdot kellett zárolni, a felét megoldják, a felét viszont valahogy be kell hozni, és két irányban gondolkodnak. Az egyik az az, hogy talán a kormány a szolidaritási adót csökkenteni, ez annyira nem valószínű, és a B verzió az pedig az, hogy egy úgynevezett újraindítási adó bevezetésén gondolkodik a főváros, amit olvastam, hogy hát az Index úgy interpretált, hogy hogyan sarcolná meg a gazdagokat a főváros, így is fel lehet fogni. Így kell felfogni, vagy úgy kell felfogni, hogy nincs más választás? Hát úgy kell felfogni, akinek több van, az többet adjon a közösben. Még Jobbiknak korábban volt egy javaslat, ami Mészáros adó néven futott. Tehát, hogyha ezt mondjuk Karácsony Gergely Budapesten el tudná érni, akkor szerintem nagyon sokan örülnének és gratulálnának neki. Ugye egész pontosan az 5 milliárd forintnál nagyobb iparűzési adóalappal rendelkező vállalkozásoknak kellene 0,5%-ot fizetnie. Ez nagyon baloldali gondolat szerintem, hogy akinek több van, az többet adjon be a közösbe. Elképesztő, és ezt föl is vállalják. Szerintem. És azon gondolkodtam, hogy oké. A szolidaritási adó, tehát a fiúk, amit egyszer megemelnek, azt nem szokták visszacsökkenteni. Tehát az a 160-ról 400-ra emelni valamit, ugye az egy jelentős emelés. A kormányra mondod, hogy a kormányra, igen. Hogy azt nem szokták csökkenteni. Csak így. Budapesttől amit lehet elvettek, illetve még nem, mert mindent azért még nem, de rajta vannak, hogy mindent elvegyenek, ami az életképességét befolyásolja a fővárosnak. Egyértelműen politikai boszorkányüldözés folyik, egyértelműen arról szól a történet, hogy minél több sarcot kivessenek a fővárosra.
Én azt a pillanatot szeretném, és azt a nézőknek is, hogy gondolják át, hogy ott ül, hogy ott ül az egy a főpolgármester, és azt látja, hogy minden oldalról szorítják, azt látja, hogy a kormány gyakorlatilag azon dolgozik, hogy nem őt büntesse, hanem a főváros összes lakosát, és valami megoldást kell találni. Valahonnan pénzt kell szerezni, most már lassan működésre, tehát a fejlesztési pénzeket úgy, ahogy van, lehúzták, a Lánchídra nem akartak adni pénzt, hanem, tehát nem sorolom, számtalan ilyen dolog van, és gondolom a Karácsony Gergő tanácsadói is valószínűleg e felé vitték, hogy a legkevésbé a lakosságot érintő olyan adót kell bevezetni, amely egyébként jelentős bevételt tud termelni a fővárosnak. Tehát én minden szempontból egyetértek, és nagyon támogatom ezt az ötletet. Szerintem nem is nagyon maradt más választás. Nap végén van olyan adó, ami nem a lakosságot terheli? Ez talán az. Tehát, hogyha végig gondoljuk, ezek vállalkozások, még pedig olyan vállalkozások, akik 5 milliárd forintos adóalappal rendelkeznek, azoknak már van kellő nyereség. De milyen vállalkozások ezek? Ezek például nagy vállalkozók. De mi nyilvánvalóan mit csinálnak? Szolgáltatnak, most nem akarom kimondani a nevét. Volt benne aztán kereskedelem, elektronika, igen. Ilyen közszolgáltatások, igen. Sok. Tehát, hogy azt gondolta volna én is, hogy az nem olyan sok van ebből, de nagyon-nagyon sok olyan cég van, akinek ilyen szintű bevétele van. Ha nem akarjuk a népet bántani első körben, mondjuk azt, hogy ahogy Emília is kérdezi, hogy a végén nem csattana az ostor azokon az embereken, akik egyébként itt élnek, így csattana legkevésbé szerintem. Volt többféle ötlet már korábban a fővárosban, például a temetkezések költségének megemelése kapcsán, a DK frakció nagyon világosan kifejtette azt, és ebben igazság van, hogy nem akarunk olyan döntéseket, ami közvetlenül az embereket érinti. Nyilván mire odaér ez döntésre, addig még nem csak a főpolgármester, hanem az ellenzék, vagyis az ott kormányzó, amúgy ellenzékben lévő frakciók, minden egyéb, ha kell, kreatív ötletet is elővetsznek annak érdekében, hogy a kormány egyébként tegyen bele Budapestbe, mert hogy a kormánynál van pénz. Azt világosan láttuk. 11,5 milliárdot olyan simán kihajítottak sportlétesítmények felújítására, az már az egyharmada annak a pénznek, amire Budapestnek szüksége lenne. Nyáron úgy nyomták a kisfaludi pályázaton keresztül Mészáros Lőrincnek és az összes nagyvállalkozónak a pénzt, mint hogyha nem lenne holnap. Tehát az látszik, hogy egyébként arra, amire a kormány akar adni, arra van pénz. Én ebben sokkal inkább hiszek olyanféle kreatív megoldásokban is, de hát nyilván ezt nálunk a fővárosi frakciónk és Németh Erzsébet főpolgármester helyettesünk fogja leginkább tudni eldönteni, ahol a kormányt arra lehet kényszeríteni, hogy kaptok valamit, ha adtok cserébe valamit. Tehát szerintem kell még gondolkodni kreatív ötleteken, lehet, hogy a végén nem marad más, mint valamiféle adóbevételt beszedni, ami elég problémás, mert önmagában az adózás, az ilyen típusú sarcolás, ami hát sarcolás vagy adókivetés, az nem jó. Az nem jó. De ráadásul én azt olvastam, hogy ehhez is kell a kormánynak az együttműködése, mert hogy a főváros saját hatáskörben az iparűzési adószabályai nem változtathat. Hát ugye ez egy kérdés, itt lesz a következő, hogy ez most iparűzési adó, vagy valamilyen másfajta adó, vagy hogyan oldja meg ezt a kérdést. De Ági, elszerűen, ha nézzük, ennek a városnak hagyományos, ha úgy mondjam, tulajdonság. Tehát figyelj, itt egy Széchenyi István egy Lánchidat épített közadakozásból. A mai világban azt kellene elérnünk, hogy ezt ne kelljen kérni a főpolgármesternek, hanem kopogtassanak be a cégek, és mondják azt, hogy elnézést, tudom, hogy rossz a helyzet, szeretnénk a fővároshoz hozzá. Ellenzéki csak főpolgármesterhez viszik a fogtart. Csak tudod, jó reggel. Tudod, ez az idealista álláspont. Azok a cégek, amelyiktől te ezt várod el, közben azt látja minden nap a híradóba, hogy Tiborcz István, Mészáros Lőrinc, Garancsi, Tolvaj, akik egyébként lerabolták ezt az országot, meg a fideszes országgyűlési Tolvaj képviselők. Tolvaj az bíróságra menős. Hát, csak jelzem. Örömmel. Mert ugye ítélet nincs róla. Örömmel járok bíróságra, mert hogy egyébként én ezt gondolom. Úgyhogy ez Vadai Ágnes. Ezt gondolom ezekről az emberekről, hogy ezek az emberek belenyúltak a közösbe. Mindegyik darabra. Sőt, a fideszes képviselők egy jelentős része is, kihasználva azt, hogy 2011-ben hatályon kívül helyezték azt a törvényt, hogy országgyűlési képviselők, kormánytagok és európai parlamenti képviselők is családtagik nem pályázhatnak, lenyúlták az uniós pénzeket, a magyar költségvetési pénzeket, El Simon ügyébe beadtam írásbeli kérdést. Most folyik nyomozás.
nyomozás. Kovács képviselő nyírségügyében beadtam írásbeli kérdést. Most folyik nyomozás. Ez egy nagy zárójel volt. Nem, mert ezek a pénzek, ezek sok apró 5 millió, 10 millió, 20 millió, 100 millió, és nem lenne olyan gond, mint amivel nem csak Budapest, hanem rengeteg ellenzéki, és egyébként kormánypárti település és küzdés, Cserpalkovics András beszélhet is. Látom magam előtt a főcímeket, meg a címlapot, hogy Karácsony kivérezteti a fővárost ezzel. Persze, csak Cserpalkovics András is biztos el tudja mesélni, hogy milyen problémái vannak ott különböző szociális juttatások és egyéb költségek kifizetésével, mert hogy nem igénylik meg, így igénylik meg, nem olyan egyszerű, Székesfehérváron se. Oké, mondjon valaki egy jobbat, tényleg, amikor valaki, mondja. Kormány, bácsi, ne odaadja. A kormány magára hagyta ezt a várost, De nem ezt adja. Értem. Tehát, nem hogy adja. Milyen nyomásgyakorlást kellene még felmutatni a fővárosnak, hogy ezt hogy adja. Én Németh Erzsébetnek mondom meg, hogy nekem milyen ötleteim vannak. És Németh Erzsébet pedig elmondja majd. Nyilván ő pedig majd, hogyha úgy gondolja, hogy ez jó ötlet. DK-ben radikálisabb, nem? Én nem vagyok annyira békülés őszintén szólva, ez szerintem látszott, hogy ez meglepődött most mindenki. Alapvetően a színházak ügyében is, ahol a DK számára nagyon fontos volt, lett volna, és mi, hogy minél több színházat megtartsunk, és ebben nem voltunk annyira boldogok, de természetesen közösen kell keresni a megoldást annak. Na, ha már színházak, akkor egy gépesített lövész. Ugye, életem sztori. Mindenki tudja már, hogy mire gondolok. Színművészeti Egyetem új kancellárja, Szarka Gábor korábban gépesített lövészként is dolgozott, de azért nem innen került a színművészeti kancellári posztjára, hanem a Közszolgálati Egyetemen volt kampusz főigazgató. Na, ezt csak azért mondom, mert ugye ezt azért szokott torzítani az ellenzék ezzel kapcsolatban, neki van kampusz irányítási igazgatási gyakorlata. Mit csinál hát egy kampusz van. Igazgató? Igazgat. Kampuszkodik, vagy krampuszkodik. És ugye azért nem tudja megmutatni, mert most nem engedik őt be az épületbe. Egyébként ma éjfélkor jár le az a határidő, amit ő új kancellárként adott, a sztrájk abbahagyására, ezért cserébe ugye a mondás az volt, hogy a tanárok béremelést, a tiltakozó diákok pedig büntetlenséget kapnak. Hétfőn mondtad, már jelezték hogy a... Hogy erőszakot nem alkalmaznak ő. Majd? Igen, és hétfőn már jelezték a diákok, hogy ez nem fog menni, tehát szerda éjfélkor semmi nem fog változni, ha rajtuk múlik. A nap mondata következik most Szarka Gábortól, mert hogy a hvg.hu-nak adott egy hosszú interjút, és ebből idézünk két gondolatot. Az egyik az, hogy amit a színművészetén belül kialakítottak, az közel jár a háborús helyzethez. A mondat első fele egyébként az volt, hogy nem úgy élem meg, hogy háborúba küldtek volna, de a helyzet az, és akkor itt innen folytatódik, hogy szerinte ez közel van már a háborús helyzethez, és igen, ő mondta azt, hogy erőszakot biztosan nem fognak alkalmazni. Mi lesz mondjuk ma éjfél után egy perccel? Hát reméljük, hogy patthelyzet, nem? Semmi. Valóban senki nem alkalmaz erőszakot, a diákok ott maradnak, állnak őrséget, és a velük szolidaritálok. És addig nem fizetnek béreket? Mert ugye most ez történik. Meg mi van a fél évvel a fenyegetés? Igen, az is benne volt. Azt mondta lesz. Szarka Gábor, mikor azt kérdezték, hogy miért nem írta alá bérpapírokat, hogy egy automotorház tetején nem ír alá ilyesmit, ugyanebben az interjúban, vagy valami, tehát ilyen külső helyszínen. Se kocsmában, se autó. Ennél több felelősség, igen. Hát mondhatta volna, hogy menjenek el egy irodába, de azt nem mondta. De most ez a kisebbik probléma, most ha nézzük, ez komolyan már, néha nevetek rajta. Tehát, hogy amit történik. Ez szomorú inkább, de már most tényleg kettő között vacilálok. Ez az ember egy nagyon képzett, jól képzett katona, a maga szakmájában bizonyosan az egyik legjobb is lehet. És még azt is el tudom róla képzelni, hogy egy remek kampusz igazgató volt, a szerinte sokkal nagyobb egyetemben, mint az SFE. Egy dolgot nem tudok elképzelni róla, ahogy így ránézek, hogy egy darab verset el tud mondani. Vagy egy monológot, esetleg énekeljen nekünk valamit, és mindezek mellett értsen a gazdasághoz. Én körülbelül ezt várom el. Na, szerintem a kancellárnak nem pont kell énekelnie. Pont írtam ki ebből az interjúban. Rákérdezett arra az újságíró, hogy mit szól az, hogy kultúrharcnak gondolják ezt a modellváltást, és azt mondja, hogy én nem tudom, azokat kell megkérdezni, akik a kultúra világában mozognak, mert én ezt a világot nem ismerem. Én tettem le a lantot. Hát, hogy ő ezt tök nyíltan elmondja. Leesett a hajam. Tehát, hogy van itt egy ember... Tehát ugye a struktúra arról szól, hogy nem kell ismernie, hanem igazgatnia kell. Igen, ezt értem, de mit? De ismernie kell azokat, akik ismerik a struktúrát, és benne vannak. Könyörgöm, mit igazgat? Hát ez a művészet, ez egy teljesen másik történet. Nagy a csönd. Hát, ha elmegy a gazdaságban bármilyen szereplő, bárhova egy másik céget vezetni, aki volt már ügyvezető egyébként egy malomban,
és ugyanezt az ügyvezetőt betesszük egy teljesen másik céghez ügyvezetőnek, könnyen el tudom képzelni, hogy ott helyt fog állni. Na, vannak közös élmények? De itt? Honvédelmi területre? Csak az arckifejezésből gondoljuk. Amikor felfelé nézett, amikor azt mondtam, hogy remek katona. Amikor meghallottam ezt az egész történetet, akkor ez is az jutott eszembe, hogy csak egy beteg elme küld a Színház és Filmművészeti Egyetemre egy volt katonát. Mert ő azt mondja, hogy ő már nem katona. Mert ennek a szimbolikája annyira nagyon rossz, amikor a hadsereg és a művészet ilyen módon találkozik. Pont ezért mondtam, hogy ő előtte kampuszigazgató volt, végzettséget szerzett. Igen, tehát Hende Csaba a kabinetfőnöke volt a kormányváltást követően. Tehát mielőtt még itt a kampuszigazgatóságról meg erről beszélünk, jó? Tehát, hogy ő nem katona volt, pontosabban szeretnék fogalmazni. Szóval kétféle katona van szerintem. Van olyan, aki katona, és egészen élete végéig katona marad, és van olyan, aki felvette a katonai egyenruhát. Őt én az utóbbiak körébe sorolom. És az nem ugyanaz. Egy igazi katona nem vállal egy ilyen feladatot. Azért nem, mert a katona a saját népére, a saját világára ilyen módon nem megy rá. Nekünk a katonának, és hiába ő Nemzeti Közszolgálati Egyetem volt a kampuszigazgató, ahol van a hadsereg nyilván felsőoktatási képzése, tehát nem szakadt el ettől. Ő a Ludovika Zászlajnak, ami egy oktatási, vagy szóval, de mindegy, szóval Ludovika Zászlajnak volt a parancsnoka, és még egyszer mondom, Hende Csabának volt a kabinet főnöke. Az én világomban a katona az nem ilyen. A katona az minden körülmények között védi azt, aki gyengébb, és ebben a körben, ebben a helyzetben, akár tetszik, akár nem, azok az állammal szemben mindig azok a gyengébek, akik föllépnek az érdekében. Mi lesz holnaptól? Ez mindent elmondott szerintem. Lesz új fordulat? Van egy perccel szerintem, lehet, hogy már kiderül, nem tudom. Közbeavatkoznak? Szerintem a diákok nem fogják feladni. Most nem kockáztatjuk. Én azt gondolom, hogy ha ott a karhatalom, bármelyik ne vicceljetek. Valaki ilyen megjelenik ott, és erőszakkal be fognak menni, az nagyon-nagyon rossz lesz. Azzal a retorzióval fenyegetni, hogy nem lesz pénz, és nem lesz elfogadva a fél évek, de az megoszthatja. Amire azt mondja a kancellár, a pénz, hogy nem fizeti ki a fizetéseket, arról meg kiderült, mert egy bérszámfejtő, aki futott az SZFE-ért 50 kilométert, elmondta, hogy a bérszámfejtést ennél az egyetemnél már régóta külsős cég végzi. Tehát a kollega úrnak, akkor, hogyha nem tud befáradni, be kell fáradni a külsős céghez, és neki alá kell írni a papírokat, ami őszintén a digitális világban nem tudom miért, hogy kell aláírni, hogy ezek nem automatikus papírok, amik járnak. Tűzvédelmi ellenőrzése tudja így elvégezni, ugye ez is elhangzott az én nem tudom, hogy valahogy be kell mennem a tűzvédelmi ellenőrzésre. Nem vagyok tisztában a kancellár feladataival, de én úgy tudom, hogy a tűzvédelmi ellenőrzést azt az arra kijelölt tűzvédelmi felelős szokta elvégezni, az nagyon ritkán a hierarchia csúcsán lévő ember az, aki megnézi, hogy működik-e egyébként a tűzjelző rendszer. Erre van. De lehet, hogy minden... most kísérni szeretném. Igen, különösen. Ez azért nagyon érdekes, mert abban viszont én is biztos vagyok, és maradjunk, be akarnak jutni. És ezekre az emberekre az a jellemző, hogy ilyenkor be is jutnak valahogy. De akkor mit csinál, ha bejut? Egyszer egyedül bejut. Próbálkozott, de mégse jutott be. Hát sajton. Egy olyan megoldás, amiben nem kell a rendőrséget bevonni, cserébe mondjuk a katasztrófa védelem beviheti őket. Hoppá! Lehet, hogy azért akar bemenni, hogy megnyomja. Mi időnk lejárt, itt még folytatjuk a beszélgetést. Mindenkinek köszönjük a figyelmet. Számítunk önökre holnap is, most Híradó Egyenes Beszéd. Szép estét!